Sziasztok! A Ubiquiti-nak egy új termékét hoztuk most megnézésre, ez a Dream Router 7-es. Alapvetően mindent is tud. Nézzük meg elsőnek, hogy mit tartalmaz a doboz. Bontsuk ki az eszközt, és nézzük meg, hogy mit is jelent ez, hogy mindent is tud ez a csoda. Doboz tartalmaz az összes eszközhöz szükséges kiegészítőt. Kialakítás olyan, mint a Dream Routerektől már megszoktuk. A csillagháborújában jól ismert R2-D2-nek a formatervezett változata, router funkciókkal ellátva, nagyon masszív súllyal rendelkezik, jó fogása, és hogy miért is mondtuk azt, hogy mindent is tud. Nézzük meg, mi is ez az minden. Látható rajta, hogy van rajta egy SFP port, 4 darab rezes port, egy SD kártyahely és egy direkt táp megtáplálásra alkalmas ajzat. Az SFP port nyilván a WAN része, de úgy tudom, hogy több WAN-t is tud ez az eszköz. Zsombor, mit tud? Az UDR 7-es, ugye ezt mondhatjuk úgy, hogy a láncfelvarrott vagy új generációs verziója az UDR-nek, amit akár hívhatnánk, akár UDR 6-nak is, mivel hogy az kvázi a Ubiquiti 6-os vagy Wi-Fi 6-os generációjának volt a része. Ugye az UDR az egy nagyon populáris terméke volt a Ubiquitinek, főleg ilyen advanced usereknek lett kitalálva, vagy olyanoknak, akik egy egyszerű, ilyen homlabos, mindenes megoldást szeretnének, mert végül is igazából egy nagyon kompakt büdzsé verzióját megkapjuk a Dream Router szériának, például a Dream Router Pro, ugye, ami a rekkes kis irodai vagy irodai eszköz. Az UDR 7-es az UDR 6-oshoz képest sokakat várt feature-öket kapott, mert például megkapjuk a 10 gigás SFP pluszos betápunkat, valamint a rezes portjai mind 2,5 G-sek, mondjuk úgy, hogy ezek hiányoztak az előző verzióról. Ugye 6-os helyett már a Wi-Fi 7-es szabványnak megfelelő beépített access pointot is megkapjuk. Valamint az eszköz még rendelkezik egy microSD foglalattal, ami például a Protect NVR funkcióihoz használható. Az eszköz egy integrált tápegységet kapott, amit egy ilyen szokásos, ilyen borotva kábeles 200-as kábelet tudunk megtáplálni, valamint kapunk PoE kimenetet is rajta, bár igaz, hogy ennek eléggé pici, csak ilyen 15 watt körüli a büdzséje, de mondjuk az előző eszköz is a 40 wattjával az sem váltotta meg nagyon a világot, viszont így kompaktan egy eléggé multifunkciós eszközt kapunk, van rajta egy pici kijelző is, ugyanúgy, mint az előző generáción, és ezzel eléggé egy ilyen otthoni, kisirodai, vagy homelab mindenes, ilyen advanced, kompakt eszközt kapunk. Ez magyarán tartalmaz egy Wi-Fi eszközt, egy routert, egy gateway-t, egy controllert, egy pici switchet, egy kis NAS, hát NVR-t. NVR-t, és a Ubiquiti-nak az összes futható talk, protect és egyéb funkcióit is ő tudja menedzselni, kontrollálni és vezérelni. Hát igazából ugye ez egy komplett gateway, access point és controller, mindent megkapunk egybe, valamint videórögzítőt is, ugye NVR-t. Ezáltal a Ubiquiti repertoárjában lévő ilyen cloud kapcsolt szolgáltatások közül mindent is tudunk használni, ugye futtatjuk rajta, amit már elmondtam, a networköt, protectet, access-t, talkot. Wi-Fi szinten mit tud? Hát ugye az előző verzió az a 6. generációs Wi-Fi rendelkezett, ugye neki benne van a 7-es is a nevében. Igazából nagyjából azt kapjuk vele, mint egy U7 Pro-nál,
mármint magának az Access Point képességekbe ugyanúgy támogatott a 2,4,5,6 GHz, ugyanúgy két streamet kapunk minden benthez, ugyanazokat a sebességeket tudja az eszköz. Ugyanúgy megkapjuk a 320 MHz-es sávszélességet, ugye Wi-Fi 7 üzemben, 6 GHz-en. Igazából ugye az, hogy ez egy ilyen nagyon kombinált, kompakt eszköz, amiben szinte minden ubiquitis funkciót megkapunk egybe. Kontrollerbe mire számítsunk rá, hogy milyen teljesítményt tud elkapcsolni? Tehát rárakunk egy otthoni nagyobb hálózatot, a kamerákat, talkot, hány eszközt tud felhúzni kontrollerként, és hány kliens tud mondjuk levezényelni? Hát igazából ugye azért teljesítményben azért nem kell tőle azt elvárni, mint mondjuk egy rekkes kontroller esetében. Nyilván. Hasonló a teljesítménye, mint a különálló Cloud Key-nek, vagy mint mondjuk az UXG Gateway-nek. IPS IDS-ben megkapjuk ezt a 2,3 gigabit körüli átviteli teljesítményt. Ugyanúgy megkapjuk a dupla bandport lehetőséget. Ugye egyszer SFP porton keresztül, egyszer rezes 2,5 porton keresztül, ezek ugyanúgy tudnak menni redundánsan, vagy fail-safe, vagy load balance-ban, bár mondjuk igazából ugye load balance-ban azért ez már valószínűleg egy kicsit túllövés, mert ugye a 10G-snek a teljes sávszélességét azt nem tudjuk az eszközben kihasználni. Nyilván a 10G-s SFP modult berakunk egy ilyen eszközben, aminek nincs aktív hűtése, azért az is tud esetleg problémát okozni, egy sok minden van benne, de akkor ez melegedni fog azért bőségesen. Hát igen, valószínűleg igen. Szóval, hogy optimális esetben, hogyha az aggot okozunk, hogy 10G-s médiát fogunk vele használni, akkor érdemesebb a optikai irányba tendálni, mint a rezes multigigabites modulok, azok azért tapasztalataink szerint eléggé melegednek. Szóval inkább, ha multigigabit tehát akarunk használni, ugye akkor a dedikált 2,5G az bőven elég, mert ez kb. Lefedi a... Igen, és kevésbé melegszik. És ugye igen, kevesebb hibaletőséget fogunk észrevenni az eszköz felhasználása közben. Hát maga a kontroller teljesítményben ugye ez a Cloud Key kategória, mondjuk annál talán egy picivel gyengébb, hát azt kell, szóval kb. Arra kell számítanunk, hogy egy ilyen 20-as nagyságrendben tudunk rácsatlakoztatni ugye milyen Ubiquiti ökoszisztémás eszközöket. Kamera szinten képes az eszköz. Ubiquiti ennél kicsivel magasabb számot ad meg, de ez egy valószínűleg egy nagyon összeválogatott szám, amit ők ideálisan ráírtak. Azért soha ne a gyártó által megadott adatokkal számoltak, azért tartalmazzon egy kis tartalékot, hogy nehogy meglepődés élen a üzemeltetés közben. Hát igen, szóval mondjuk például ez ugye inkább egy ilyen tényleg kisirodai, vagy főleg otthoni felhasználásra van kihegyezve, mint mindenesként. Hát rá tudunk tenni egy darab 4K-s kamerát, 2 darab 2K-s kamerát, vagy 5 darab HD kamerát. Ugye ez lefedi a Protect NVR oldalt, és mondom, hogy ilyen 20-as nagyságrendben tudunk kb. Ubiquiti eszközöket rátenni, mondjuk fel tudunk tenni rá akkor esetleg 5 darab HD kamerát, switchet, access pointokat. Ugye lényegesen persze a telepítésnél figyelembe kell vennünk, hogy mennyi magának az eszköznek a routerási képessége, szóval egy ilyen otthoni kisirodai környezetet azt elég jól ki tud szolgálni ezzel a 2,5 gigabites, vagy 2,5 gigabit közeli teljesítményével. Még a Ubiquitihoz képest is a dizájnja nagyon-nagyon letisztult, nagyon-nagyon szép. Egy UbiAP-hoz képest is úgyhogy minden funkciót tartalmaz az eszköz, és emiatt eléggé nagynak kellene lenni. Nagyon szépen oldották meg a külső dizájnját, meg a csomagolását is, de bár ezt már a Ubiquiti-tól ezt megszoktuk. Erre a Ubiquiti termékre is szintén elérhető, mint a többinél már megszokott Ubiquiti Care, ami egy gyorsabb ügyintézést és 5 évre kiterjedő garanciát jelent. Az eszköz elérhető a termék palettánkon. Sziasztok! Sziasztok!